beindult az élet a Balatonon, mint láthatták. Ahogyan az ilyenkor lenni szokott, éjszaka kezdődik csak igazán az igazi pörgés. Sötétedés után a víz helyett az éjszakába vetik bele magukat a nyaralók. Tudták, hogy amióta felújították a Siófoki Petőfi sétányt, ez lett a város egyik legkedveltebb randi helye? Köszi, nagyon meg vagyok elégedve. Jó lesz. Jó lehetőség. Ez az első alkalom. Jó lesz. Jó lesz ez a nyár. Aztán meglátjuk. Ugye megmondtam, hogy minden bulin ott vagyunk.